Mi van, ha a Stranger Things valójában soha nem történt meg, és az egész csak a fiúk képzeletében zajlik? Gondolj bele, a sorozat az elejétől a végéig a Dungeons & Dragons körül zajlik, mintha minden csak egy hosszú közös játék lenne. A szörnyek nevei is mind a D&D-ből jöttek. Demogorgon, Mindflayer, nem a valóságban találták ki őket, a fiúk adták a neveket, mert ők találták ki az egészet. A karakterek képességei is pont ugyanolyanok, mint a játékban. Tizi a varázsló, Steve a harcos, Dustin a tudós, mintha mindenki egy szerepet játszana. És ez nem véletlen. Ez egy jól felépített D&D parti. És a legdurvább, hogy amikor valaki meghal vagy eltűnik, az olyan, mintha valaki kiesne a játékból. Majd később visszatér egy új küldetéssel. Ez tipikus D&D-s megoldás. Szóval mi van, ha a sorozat összes évada egyetlen monumentális D&D parti, és a fiúk valójában végig ugyanannál az asztalnál ültek, dobókockákkal a kezükben. És ha szeretnél még ilyen őrült teóriákat, akkor nyomj egy követést, mert legközelebb még durvábbakat hozok.